Van egy ötletünk, érdekel? 30 nap egy amerikai lakóbuszban, összezárva, folyamatosan az úton. Ha tetszik, akkor egy lépéssel te is közelebb juttathatsz minket hozzá. Ehhez nem is kell több, mint hogy 50 centtel beszállj a buliba, és cserébe megígérjük neked, hogy a nevedet visszük magunkkal a busz oldalán. Le a luxus apartmanokkal és a csücsöri szállodai szobákkal. Hát, szép jó reggelt mindenkinek. 5 óra 15 perc van. Megbeszéltük a fiúkkal, hogy reggel találkozunk bent a lacisas műhelyben. Mert lesz egy kis utunk, és elfagy a fényem. És hogy miért keltünk ilyen korán, és hova megyünk. Nem álltak. Mindjárt olyan fényt csinálok. Vesz a behú lesz. Bum. Szóval nem sokára elmondom. Elmondjuk, hogy hova megyünk. Csak gondoltam, bejelentkezek, hogy megmutassam, hogy tudom, mások korában mennek dolgozni, de hogy ilyen korán is felszoktunk kelni, és ja, szoktunk menni. Úgyhogy itt is van a Zoli. Jó reggelt! Hogy csvint? 5.17-kor? Ugyanez 4.17-kor nagyon nem volt jó. Igen, és főleg jó ez, hogy a szemedbe világ. Éjszakai felvételekben, igen. Jó van, abba hagyom, csak megmutatom, hogy jó reggelt minden. Pick-up-pal megyünk, és ez ide van kötve. Tehát valami lesz. Én paraszt voltam, de itt van velünk a Pisti. Szia Pisti! Hello! Így megyünk hárman. Egy jó kis hosszú útra, de majd mindent elmesélünk időbe. Úgyhogy andiamo! Zoltán! 6 óra van, meddig jutottunk? A csomópont TMB. De miért üres tankkal indultunk neki az útnak? Nem volt üres a tank, csak ez a harmadik út, hogy a 20 literjével meg lehessen tankolni ezt a nyomorult tehenet. De nem elégedetlenkedek. Jó. De most már tele van. Ez állam. Na jó van. Úgyhogy indulás el. Indulás 2.0. Elindulunk a harmadszor. Igen. A pontos idő... ennyi. Hol álltunk meg? Tényleg... olyan vagy, mint egy kisbaba. Miért? Mindig alszol, eszel, kakikálsz. Menjünk már ki az országból! Még bent vagyunk? Még bent. Nagyon jó. Menjünk innen el. Jó, oké. Aztán meséld el, hogy hova menjünk és miért megyünk, mert ideje nézik a műsort, de még nem tudják, hogy miért megyünk. Menjünk ki és majd a szabad ég alatt elmondjuk, ahol kék és zöld a fű. Kékebb és zöldebb. Ja, bocsánat. Igen. Jó. És fordítsd meg az övedet. Balkezes vagyok. De fejjel lefelé van. Hát nekem így kényelmes. Mindenre van egy válasz. Na menjünk el, vagy itt hagylak? De te vezet! Igen. Elmeséljük, hogy... vagy elmeséled, hogy... Hello, újra! Újra itt a nagy csapat, hogy hova megyünk, miért megyünk, és kik megyünk. Hova is megyünk? Timkenbe megyünk, Ausztria belsejébe. Az ötlet úgy alakult ki, hogy mindig turkáljuk a különböző autóeladós fórumokat, meg mindenféle felületeket, és akkor kialakult egy olyan megoldás, hogy akkor a
Pisti kollégám családi megtakarítását elégetjük egy ilyen speed zone adás keretébe. Mert ugyanis talált egy 2011-es kiadású Audi A8-at, amiben egy W12-es 6.3-as motor van, és hogy most, hogy az euró ilyen jó árfolyamon lehet váltani, és az üzemanyagárak is kedvezően alakulnak, úgy gondoltuk, hogy ezt az autót megvásároljuk üzleti célból, ami természetesen motorhibás. Tehát innen is lehet látni, hogy értünk hozzá. Most az van, hogy voltunk olyan szerencsés helyzetben, hogy a Göbi doktor itt egy pár nappal ezelőtt járta arrafele egyéb okból, és bement megnézni ezt az autót. A saját szavaival leírva, ugye nagyon jó állapotú a belseje, elég jól felszerelt, úgy szép az egész kivitel, meg az egész kocsi ugye egyben van, csak hát ugye nem lehet tudni, hogy mi a baja a motornak, indítózik, van valamilyen kopogó hang, de többet nem lehet róla tudni. Úgyhogy ez mind ott fogjuk együtt fogjuk megtudni, hogy ez mi történik ezzel a kocsival. Itt lóg mögöttünk egy tepsi, kimegyünk. Hát a képek alapján lesz még egy apró kihívás, mert ahhoz, hogy fel tudjuk tenni a trélerre, ahhoz valamit tenni kell, elméletileg ugye ez szintszabályzós, légrugós futómű. Nagyon nagy reményt fűzök ahhoz, hogy fel tudjuk emelni önerőből, mert különben feltenni erre a trélerre maximum helikopterrel lehet. Tehát ezt majd ott... Ez még egy pici kérdőjel a programba, de nem lesz belőle gond. Majd akárhogy is, bárhogy is, nem? Magyarok vagyunk. Feltoljuk. Ennyi. Úgyhogy irány. Még van 300 kilométer, reggel indultunk, reggel 80, Ausztria kékege alatt hasítunk. Szerintem közelebb érünk, majd még mondunk pár szót erről a kivitelről, meg hogy mi is ez. Bár igazából mire én közel kerültem ehhez a projekthez úgy nagyon, addigra már a kereskedő, aki elméletileg egy bosnyák. Nem török. Nem gond. Nem, ezek rendesek. Szóval, hogy ő már le is vette a hirdetést. Tehát... Számít az érkezésünkre. Igen. Azt mondta, hogy ő 11-kor nyit, hát most 10:35-öt ír a Navi, de hát ugye kávé, léberkéze, nem? Igen. Ez mind kell, mert a Petivel jövünk, ő az operatőr, ő a léberkézét már a Bach csomópontnál el akarta fogyasztani, de rávilágítottam arra a tényre, hogy szerintem léberkéze néven inkább Ausztriába próbáljuk meg ezt. Úgyhogy jövünk, megyünk, bejelentkezünk még. Hát itt, nézd, egy ilyen után megyünk, látod így? Szabályokat maximálisan betart. Jó. Azt elmondtad, hogy V12 most arra? Dupla V12, igen, bocsássál meg. Igen, ha már ezt így megemlítetted, ez egy 2001-ben előkeveredett koncepció. Méghozzá a Volkswagen csoportnak a VR6-os motorjait ragasztották össze, egy főtengelyre dolgozik, két VR6-os motorból épített csoda. Ez lett a W12, amit ők annak idején, meg nem mondom, de majd biztos van, aki utána néz, versenyekre építették koncepció autóban. Egy, ami megmaradt bennem emlékként, hogy egy 24 órás tartósági versenyt 2001-2 környékén meg is nyertek vele, ott 294 km/h átlag sebességgel, 7050-60-70 valami ilyen kilométert megtéve megnyerte ezt a kis kihívást. Igazából ez, amiért mi megyünk, ez már egy nem a legelső generációja, ez egy 2011-es autó, ebbe ugye ez egy úgy mondják, hogy D4-es Audi A8-as, és azért ez a D4, mert ez a harmadik generációja. Mert hogy az Audi az úgy számolja, hogy a V8,
ami annak idején ugye elindult, mint ős atya az A8 elődjeként, az egy külön típusként, itt jegyzendő meg, hogy van nálunk egy gyönyörű példány eladó Audi V8. A műhelyben? Igen. Úgyhogy ha valakit érdekel, akkor keressen. De az a lényege ennek, hogy ő volt az egyes széria, és ezért utána már az alumínium karosszériás kivitelekből jöttek az A8-ak, és így indult el, hogy D2, D3. Most az van, hogy a Pistinek ugye van egy D3-asa, abban is egy W12 motor van. Na most a jövő héten visszakapunk egy D2-est, ami szintén egy W12-es motorral rendelkezik, és most veszünk egy D4-es. Szerintem ez már lassan vizsgálható orvosilag is, de az a lényeg, hogy ebben viszont már egy 6-3-as W12-es van, mert ezt a motort is azért reszelgették az idők során, itt más köpcenti alakult ki, sőt, a Bentley-ben ugyanezt a motort használva 2 turbóval még mai napig megtalálható, mert egyébként az Audi-ban már nem, tehát ők már leálltak ennek a beépítésével, de volt ez Touareg-ben, Volkswagen több autójában, nem is tudom, nem vagyok egy lexikon, de népszerű volt egyébként ez, mint luxus felső kategóriás kivitel. Szóval az a lényege ennek, hogy ez a 6.3-as motor, ez már 500 lóerő, 600 valahány newtonméter, úgyhogy ahogy szokták mondani, biztosan arrébb lehet vele állni, majd, mert azért azt majd leforgatjuk, hogy mi lesz vele. Bár voltak már olyanok, hogy kimész, visszadugsz a csatlakozót, és odébb állsz, de ezt majd fizetés után, hát ha a bosnyák arca leesik a porba. De akkor is trélerrel hozzuk el, de az a lényege a dolognak, hogy meglátjuk, hogy mi lesz vele. Úgyhogy közelebb jutunk a kocsihoz, akkor majd még azért pár szót szólunk róla. Addig még egy 2 órát itt el autózgatunk. Most egy ilyen tréler után. Nézd? Beautiful. Szóval igen, ez egy szép autó lesz, felszerelt, de az a lényege, hogy azért ez a motor, ez most egy szép gyűjteményünk lesz szerintem. Most ha kell venni egy ifát is, mert az is 6 literes, tudod, és akkor így egy tesztbe. Összehasonlítok. Tényleg azért a 3 autó egymás mehetne, azért az már 18.300 köbcenti. Na azért, és 1500 lóerő körül. Mert valamit lehet azért ugratni. Ez a verzió, amit most hozunk, ez már FSI, ez már a direkt befecskendezéses verziója. Külön oldalankénti légtömegmérő, 2 légszűrő, 2 vezérlőegység. Hát, hogy legyen mire költeni. De a VR6-os blokkok miatt a kivitele annyira szűk és picike, hogy ugye a henger soronként, hogy így fogalmazzak, csak 2 vezérműtengely van, tehát ezt meg tudták oldani. Illetőleg itt van egy lassítója. Illetőleg a 4.2-es V8-as Volkswagen motornál kisebb és könnyebb. Tehát eléggé kompaktra sikerült ez a W12, mert ugye a VR6-os kialakítás az alapvetően azt azért VR6, 15 fokos hengerszög elrendezésű motorról van szó, és abból raktak 2 egymás mellé, ami 72 fokot bezáró V-motor alakult ki, és ez egy nagyon-nagyon kompakt kis megoldás, és hát így a súlya is azért nagyon kedvező, szóval hogy az, hogy a V8-assal össze lehet hasonlítani, de hát ez egy V12, azért ez elég durva, ráadásul dupla V. Kíváncsi vagyok rá tényleg. Jövünk később, jó? Kicsit vezetek, és akkor ez itt ilyen pupok. Élete is van. Igen. Kikértük a léberkézét? Neked már ökölben van a talpad? Csinálom. Ökölben van a talpad már?
körben. Majd pisilni kell nagyon? Nem. Ja jó, azt hittem. Már amióta vártam, kiizzadtam. Egyet. Te gondoltam, hogy erre voltak, vagy mi van? Hosszú volt a sor. Ennyire? Tudod, hol vagyunk? Láncájtban. Várj, cseréljünk szentüket. Ő már megy is, ennyi volt. De egyiket. Itt álltunk meg pihenni, mikor mentünk a Szaverizolihoz. Pont itt. Igen. Igen. Látom, ez izgalomba hozott. És ez jó volt? Nem, csak... Vagy ez egy esemény volt? Hát milyen kicsi ez a... Hogy egy láncájt van és mindig ott válunk meg. Na jó, itt vágyat. Köszi. Gris, most csinálták. De a lévek kézét is. Ja, utolsó megálló, mielőtt odaérünk. Timkem, Tunkemba, már nem tudom. Az a jó a vész korában, hogy nem tudod, hogy hol vagy Európában. Csak mész. Tehát, de ha így a telefon lecsukódik, akkor fehér lapon jelensz meg. Térképen legalább láttad, hogy... Jó, de hát ma már nincs... Boomerkedek itt a papír térképpel. Szóval az van, hogy megyünk azért a kocsiért, és akkor hogy mi is van abban? Igen, az egy A8, de nem is beszéltünk, hogy milyen ez. Fekete kívül, fekete belül. Fontos. Azért egy jól felszerelt darab elméletileg, mert most már ugye, ami megmaradt még a hirdetésből, soft close-os ajtók, belül ugye, ami szokásos. Ami egy kicsit kirívóbb extra, ebbe a éjjellátó kamera is van benne, és a műszerfalon kivetíti, de ezt meg kipróbáljuk, amit nem látsz a sötétben. Aztán... hát ugye a szintszabályzósa, a futóműve. Nem tudom, hogy hátul van az ülés, de ezt nem láttam igazából, de majd ott felfedezzük, hogy a hátsó ülésen mekkora királyság van. Mit lehet ott irányítgatni? A jobb első SAMES ülést. Van-e benne telefon? Hátsó klíma? De azt hiszem ezek vannak. Úgyhogy... Mit mond a leírás, hogy mennyi van benne, meg mit lehet tudni az előéletéről? Hát az a gond, hogy ugye nem olvastam el, de olyan... Hány százezer van benne? Nem egy. 274. Aha, na. 274 ezer kilométer. És 360-os kamera. Tényleg, van benne az is. Felülről néz minket körbe. 360 fokos kamera. Igen. De az a gond, hogy... Ezért nem volt túl precíz ez a leírás, szóval a Göbi is, amikor megnézte, egy csomó mindent felfedezett. Szóval, hogy tulajdonképpen gondolom én, miután motorhibásan árulja a autótelepen az emberke, nem vetett túl nagy fáradtságot abba, hogy kihegyezze az extrákat. Szóval, hogy ez a fogd és vidd. Aztán miután a motor áll, azt vedd, amit látsz. Erre megyünk most oda ki. Elméletileg ennek a duplája körül van, hogyha ez működik. De hát ugye ez nem működik. Na most, ezt tudod, ez a modernkori zsákba macska. Kimész, megveszed, aztán ráköltesz. De igazából az, hogy mi lesz, ezt ott meg fogjuk tudni. Menjünk, 136 kilométert, minden oké, itt áll, ettél, léberkézel, finom volt? Nagyon finom volt. Tök jó. Úgyhogy, avanti! Tíz perc és 8 kilométert mutat a Navi, és bevallom őszintén, hogy én már úgy odaérkeznék. De már nagyjából hegyes alom óta, nem? Hát szerintem igen, nem nagyon aludtam jól, és ezért aztán olyan kicsit úgy megjönnék megnézni a kis autót, felpakolni, és menjünk haza. Meg elmenni a Billába még bevásárolni. Igen, Peti, ahogy mondtad, igen, a Billába meg kell állni. Szeretnél a Billába vásárolni? Nem, egy meg... jó hóferba? Jó. Jó? Jó. Hogy német nutellát venni? Azt igen, osztrák. Osztrák. Igen. Szóval, hogy úgy én nagyon várom, hogy odaérjünk, megmondom őszintén. De ezt gondolom látszik is a fejemen. Nem. Hallod? 600 méter, le kell fordulnunk. Ne.
Meg a település neve még nincs kiírva. Atterzee-Ost. Oda megyünk? Nem. Már nem tudom, hova megyünk. Remélem senki nem állított át poénból az egyik Landzeitban. Mert akkor meg fogunk érkezni, csak nem tudom hova. Oberachmann területén egy 41-jel átszágódunk. Mennyire osztrák, Jézusom. Aha, nézd meg a házakat, tehát inkább mutasd meg. Látjuk, látjuk. Sőt, 30-as zóna. Szerintem szálljunk ki és menjünk gyalog. Itt a Kam Eire. Ez most... A garázsomba szoktam beparkolni 26-tal. De indokolt, mert el se férünk az úton. Na jó, mindjárt ott vagyunk. Igen. Most már a következő képsor, amikor megfogjuk a kilincset. Legyen már az. Te izgulsz? Hogy milyen lesz a kocsi? Igen. Nem. Pisti? De, látszik. Jó. Hát, megjelent a rajcélzászló. Na, Navin. Aha. Egy tóba, vagyis hát itt mehetünk, megy egy folyó, és arra van rátűzve. Ja. Vízkáros, hogy a és ott... Ja, ez jó lesz, ha nem az lesz. Göbi nem mondta, hogy gumicsizmában lesz. Igen. De mondjuk igaz, hogy megtalálta a telepet, akkor legalább van. No. A kanyar után. Los Cañaros. Hát, igen. Das der Telep. Oh. In the right side. Látod már? Az a varát? Igen. Jó néz ki. Hogy fogjuk onnan lepiszkálni? Egy betonplacon van kiemelve. Na, az lesz, hogy én most itt így megállok itt kint. Hopp, egy telekhatárkaró. Hogy ne. Szerinted milyen alkú pozíció, amikor valaki autót jön megnézni trailerre? 500 kilométerről. Annál rosszabb már csak az, hogy előre elutat 1000 euró. Tehát ezt a pöttyöst előttük. Vihetünk mást is. Nem adtam, van itt Porsche. I love credit. Alfa, merci. Tényleg alsán jött. Ez a fejvakarás, hogy beállás. Ez. Tudom, hogy először meglátod a választott parát. Hát igen. Szép. Lesz osztrák pókunk. Na, de nézzünk bele. Mármint, hogy így. Jól néz ki. Na ez csak a kis szellőztetett bőrcél. A belső szép. Igen. Tetszik ez a fabetét műanyag cíl. De amúgy tényleg szép. Ez jó. Mert mindjárt előkerül a bárki, és long a darab. Ez egy long kivitel. Igen. Lehet látni hátcsó az ajtót. Hát jó, vannak rajta a sikamikák. Nem adta ki ez az. Yes! Diszkrét W12 felirat a küszöbön. Egyébként itt hátul ez nagyon patika. Hifi, Bang & Olufsen. Ja? Good. És nézd, de ezzel szerintem hátul nem ültek. Tehát ez komolyan.
Jaj, de szeretem ezeket a dagadt üléseket. Lesz hozzá mindenki? Valami lesz. Mi a mindenki? Hát egy kulcs, egy bácsi. Lesz, már csak 10 perc, mire ide ér a fő. Igen? Aha. Igen, hátul a klímatéria. És így. Kis elektromos ajzat. Be tudjuk dugni a makit a kávéfőzőt. Nagyon komoly. Hoppá. És állítottuk könyöktámasz. Annyira cuki. És tudod mi a jó ezekben? Hogy nem dohányoztak benne, de ez nem, ezt én vinném így csak magába. Nem így. Igen, ops. Igen. Majd Pisti nem látja és belopom az íróasztalra. De nem volt. Semmi. Kis CD lejátszó? DVD. A multimédia, de SIM kártyáról is, SD kártya, SIM kártya. Hát, egyébként tényleg az van, hogy itt a DVD lejátszó. Szóval azt kell mondjam, hogy így első olvasatra, ha ennek járni fog a motorja, már pedig fog, azért elég jó állapotú. Egy-két ilyet kivéve. Szerinted mi? Tehát őszintén ez, nézzétek meg, ilyen kemény ragasztó. Tehát az ilyen bőr kárpitra valaki. Tehát azt a pillanatot el tudjátok képzelni, amikor bekeveri ezt a epoxit, és valamit oda ragaszt. Tehát, hogy így van egy ilyen autóm, és a kárpitra rá kell ragasszak valamit, ma úgy ébredtem. Na mindegy. Lehet egy féltékeny menyecske, nem? Nem, de komolyan. Az ilyeneket úgy nehéz megérteni. Ja, ennek olyan a magas sugárzója, amikor bekapcsolod, ez kiemelkedik a műszerfalból. Persze, ez majd meglátjuk elméletileg. Ez biztos akkor történt, amikor megállt a motor. Anyám! Azt találta, ő megy rajta. Nézd? Hallom. Áram nincs benne, kicsi se. Igen, ezekben az Audikban van egy olyan, hogyha ide teszed, a napfénytető az egy ilyen napelem panel, és tök függetlenül az autó elektromos rendszerétől, ő keringeti a ventilátoron keresztül a belső térnek a levegőjét. Egyébként most tényleg, hogy így belegondolok, az előbb bele ültünk, és tök normális hőmérséklet van benne, nem az, amikor nem ilyen a napon álló 60 fokos autó. És ezért lehet hallani ezt a halvány búgást, amiről azt hiszi mindenki, hogy hú, valami megy, mármint, hogy valami az autón rajta maradt, vagy az elektromos áram, vagy valami ilyesmi, de nem, ez Audiknál ez így működik. Aksi nincs benne, akkor is megy. Tudod, ilyen jelek, hogy Hans már ráírta, hogy vége. Igen. Figyú, igazából azt kell mondjam, hogy azt tudtuk, hogy a motor döglött. A többiről annyira sok fogalom nem volt. De... Kis, ide, hogyha benézel, Petya. Nézd csak ott egy ablakmosó fúvóka, oda benne, ahol az ujjam mutatja. Ott. Mossa a kamerának a lencséjét. Ha? Azért ezek ilyen kis, ezek a nagyon apró, nüansznyi kis Audis dolgok. Belát a kamera a hátsó szélvédőn, azért
Benged a lobzen? Hát de hifiből jó lesz, nem? Mert kalaptartót nincs, csak hangszóró tartó. Elfér ott a baseball sapka is. Aha, nézd azért ez is. Olyan kis pici hézag. Szóval ez már látszik, hogy kiforrott. Negyedik generáció. Meg van egy kiállása. Mondjuk, ha úgy ránézel a hátsó kipfogóra, ezek még, tudod, ott még kijön valami. Hogyha belenéz a kis kameráddal, akkor ott azért még vannak. Ez nem az a műanyag mostani 7-es BMW ilyen, tudod, tejfölös pohárból öntött műanyag darab, hanem ez indokkal van ott. Na mindegy, szóval az van most az a helyzet, hogy így körülnéztük, de kulcsunk még nincs, mert az eladással foglalkozó úriember még nincs a helyszínen, ezt megvárjuk. Ideért beszélünk, és akkor bejelentkezünk, jó? Amikor már kicsit közelebb tudunk jutni az autóhoz, és lesz hozzá kulcsunk is, és ki fogjuk találni, hogy erről a betonplacról hogyan juttatjuk fel a trailerünkre a kocsit. Euroleasing. A fejlődés motorja. A műsor támogatója az Axia Kft. Mezőgazdasági és építőipari szolgáltatások szívvel, lélekkel. Műsorunk támogatója a Premium Flotta kezelő Eurofleet Zrt. Mi mozgásban tartjuk flottáját, mindig, mindenkor. A műsor támogatója a Makita. Makita XGT. Új rendszer kiemelkedő teljesítményű feladatokhoz. Na most hogy állunk? Igazából nem tudom. Kaptunk kulcsot. Mondta a bácsi, hogy álljunk ide elé. Mert hogy közben megjött az emberünk. Aha. Hát csak ahogy látom, nem csak mi várunk rá, hanem úgy mindenki. És akkor így itt van a csomi, mindjárt teszünk rá áramot. Hoztunk egy zsebtelepet. Mint a kamera. Viszek egy kis bikát, hogy megnézzük, hogy mit tudunk tenni ezzel a gépjárművel. Aztán, ha minden igaz, fogom a trailer rámpáit. Annyira rátolatunk, hogy lendületből onnan föl is húzzuk ide a tepsire. Nagyon jó lesz. Hát, Isten neki fog keresni. Most van az, hogy reméljük a legjobbakat. Az mi lenne? Nem tudom. Ja. Párna. Már nem a legjobb. Ezt nem tudom, ez biztos Lancájt néni varta apunak. Volkswagen. Ja. Bírom az ilyen éppen autóknál, tök jó, hogy minden, mind, figyeld, azért érted, semmi márkahűség nem köszön vissza. Szerintem az ernyő is, nem? Vagy ez nem? Vesz autós. Ajaj. TV modul. TV, DVD, DVD, Audi MMI modul. És szerinted kilökték az embert az autóból, amikor, vagy mi volt a történet? Na mindegy. Nem tudom, mi történik, de az autó nem emelkedik, amitől egy kicsit tartok. Mi történik? Hát így bele és onnan csináld a várnot. Miért? Hát most... De ne ízére csinál. Ide, hogy indítózzát, és én meg meghallgatom, mit csinálsz. Nem? Oké, akkor mondtak ki a bikának. Motor abstellen, öldruck.
gondja van. Nincs olaj, víz, hát sajnálatos ezek a dolgok. Luftfeder. Unten diese muss ziehen. Ja? Diese Rot muss ziehen, dann geht's schieben. Aha. Oh. Aha. Diese muss ziehen, fest, dann geht's schieben. Ki van húzva? Meg ezt már valaki? Na? Ja? Vizészbe húzze. Ja? Ja, ja, ja. Oké. Ja, akkor próbírem a húzféket. Viszi. Igen, ebben oldott ki a féket. Emeli. Húzféder, fárcok, húz. Emeli. Érzem. Baszta. Megyek fel. Nézd, Petya. Kiugrottak a magasok. Látod, kijött ilyen kis Jar Jar szem. Ott. Uh-huh. Jön föl. Akkor ez egy jó hír. Aha, mert így... Tényleg nem kell üres trélerre hazamenni. Éppen jó! Ha? Zubcsi! Hey. Az, amit csinálsz? Ezzel oldom ki a P-t, a váltót. Hogy tudjon gurulni a kocsi. Úgyhogy nem jár a motor. Jó buli, nem? Ha? Hátul fent van. Pont jó! Felő! Az is! Uhú! Fönn van a kis long! Nézd! Audi Music Interface. Hm? Ja. És itt? Hú! Hazatok telefonálni, Audi telefonon. Erre még úgy rájönnék, hogy ez mi ez? Hajkefe? Vagy mi ez? Mi ki ez? Oh. Láttámaszt kérlek szépen. Fúd, stütze, hintem. De ezt is sokat használták. Nem. Összeszereled ezt így, és akkor ide lerakod, és támasztod a lábad. Azért Audi országban nagy a kényelem. Felpiszkáltuk ide a kis trélerre.
Na szóval, azért pár gondolat erről. Szóval, hogyha ugye otthon ülsz, és akkor nézed a netet, és veszel ilyen autót, így messziről, és akkor így egyedül intézed, azért ez mindenképpen javasolt lementeni a hirdetést, hogy tisztában legyél azzal is, hogy mit veszel. Mondjuk ebben az esetben egyébként úgy minden rendben van, bár a kilométer lehet, hogy más mutat, mint amit írtak, de ez egy dolog. Körbenézve az autót így is, most már hogy egy kicsit alá néztünk mellé, így úgy amúgy, szóval egyébként egybe van. Az való igaz, hogy vannak rajta apróbb sérülések, szóval ilyen kilincsek odaértek, meg ilyen húzások. Most így azért lehet látni. Hát a fék azért az egy kicsit sokat állt ez. Fékbetét is már oda van, úgyhogy egy féket kell rá csinálni. Jó téli gumik vannak rajta. Egy-két húzás, minden tartozéka megvan egyébként. Belül szerintem nincs sérülés, tehát tényleg hibátlan. Most az akkumulátor az döglött, tehát ezért aztán nem működik semmi most rajta, de rátettük a bikát, és amit lehet így megnézni, azt megnéztünk. Működnek a dolgok. Szóval az a lényeg ennek az egésznek, hogy lesz benne egy motorjavítás, én szerintem kívülről egy ilyen körbejárjuk, minden apróság meg lesz rajta csinálva, egy polír, aztán majd eldől a sorsa, de nekem azért nem szabad autót venni ilyesmit, mert aztán nem bírom elengedni. Szerencsére ezt nem én vásároljam róla. De azért ezek tetszenek. Szóval így benézel, long. Meg az érzés nagy segítség, hogy a Göbi előtte rá tudott nézni. Oh. Nem potyára jöttünk. Persze, igen, ezt is akartam mondani, hogy azért az, ha van ilyen lehetőség, vagy hát szokták ezt, hogy élő videó, meg ilyesmi, de nem minden kereskedő hogy együttműködő, vagy érdekli őt egyáltalán. Vedd meg azok alapján, amit látsz, és kész. De így, hogy most meg lehet nézni, tényleg egybe van belül az autó, és ez fontos, mert a karosszériát kívülről, tehát ebben a korban már mindig van rajta valami. Főleg az ilyen long autók, általában a lökhárító sarkai, meg ilyesmi, azok lehúzódnak felni, mert ugye sokkal nagyobb a tengelytáv, és nem mindig adja ki a mély garázs és ilyesmi. De tényleg érdemes átnézni, vagy valakit megkérni, hogy közel menjen hozzá, és akkor úgy már ki lehet jönni, meg lehet venni. Hát ebben az esetben ugye ez a motorhiba, hát nincs benne hűtővíz, azt így látható. Múltkor meg tudták bikázni, és akkor van egy benne egy kis nyihogó hang, valószínűleg az egyik dugattyú. Elméletileg, így hirtelen gondolatvilág szerint most ezt megfőzték, és ezáltal valamelyik dugattyú megszorulhatott, vagy valami van vele. Tehát jelenleg inkább a motor csere irányába mozdul a mérleg, de ahhoz azért majd komolyabban közel kell hozzá menni. Viszont az, hogy jól néz ki belül, kívülről meg lehet csinálni, hogy szép legyen, a motor jó lesz, ez egy elég értékes autó. A mai helyzetben, üzemanyag és egyéb helyzetben szerintem ez inkább ilyen gyűjtői autó, mint bár lehet napi használatos is. Figyelj, az alja nincs leütve, azért azt látni. Ugye ezek a kis takaró elemek szoktak elmúlni így az idővel, kiugranak vele a telekre. De azt tudjuk róla, hogy ez leszem egy tulajos volt? Igen. Egy tulajos, vezetett szervizkönyves, és a motor hibá bekövetett. Tehát valami olyasmi lehetett, tehát a Porsche-ból vették meg elméletileg itt kint. Ez a kereskedő, ez már onnan vette. Tehát, hogy végig szervizelt, márka szervizbe hordott. Egyébként lehet is rajta látni, szóval, hogy gondos tulaja volt ennek, és ezt ilyen szeretettel vezették meg. Nagyon úgy hátul szerintem nem is nagyon ültek. Igazából ez egy ilyen kis... tulajdonképpen az alapja annyi, hogy ha... ugye így, hogy magának megcsinálja ezt a feladatot, és valamennyi pénzt tud rajta keresni, akkor az a pénz, amit ebbe beleöltek most itt családilag, és valami visszajön belőle, tulajdonképpen az egy év, a pénzromlást ki tudod vele küszöbölni. Még talán marad is rajta valami, de persze ezek mindig az a probléma ezzel, hogy hogyan számolod. Ugye kiszámolsz mindent, hogy kijöttél,
üzemanyag, mindenféle matricák, kiszámolod az időt, amit rászánsz arra, hogy megjavítsd az autót, még ha magadnak is csinálod, meg az alkatrészek, meg a minden, meg így, meg úgy, és akkor azért Hawaii-ra már nem mész el ezekből az üzletekből, ez nem arról szól, de az annyit mondjuk lehet vele tenni, hogy marad egy pici, és az inflációt ezt ki tudod ezzel mozogni mondjuk egy évre, talán ebből a pénzből. Én velem az a baj, hogy én ugye megcsinálom, tehát nekem ez polírért, javításért kiállt, hogy legyen szép. Csak az a gond, hogyha nagyon-nagyon széppé teszel mindent, akkor ugye a anyagiakban nem az üzleti megfontolás nem lesz jó. De így nem maradhat az mondjuk egyértelmű. Milyen szűk lehetett a tulajgarázsa, nem? Hát, hogy mind a két oldal. Lehet, hogy ment be, mint a ping-pong-pang-pang. Vagy lehet, hogy azért bugyiból hátul ki akart szállni. Ja. Jobb, nem nyílik, akkor kiszállok bal oldalon. Hát, de nem mernézd. Csak ez van. Akkor, ha nyitja az ajtót, minden. Nem, ez beleér, garázs. De van benne munka, mert lement műanyagig. Sokadik mélypont után Bécs előtt. Ifásra vezettem magam, tudod. Zoli. Hoppá! Seven Mint Spencer-i. Szóval, hogy igen. Beszélgettünk, hogy mi lehet a baj az autó. Ezt gyorsan rövidre zártuk, hogy nem tudjuk. Jó, de most menjünk vissza műhelyhez. Ott le is dobjuk a A8-at. Igen, szerintem piszkáljuk le, és akkor én még megtenném még, hogy teszünk rá áramot. Olvassuk már ki a hibatárolót, csak viccből. Már így, ahogy beszélgettünk, ugye Nándi is beszélt ebben az úriemberrel, és ő neki azt mondta, hogy szerinte elforralták benne a vizet, és valami ilyen baja lehet ennek igazából. Kis Audi megvan még. A nap már mindjárt lemegy. Zoltánt, ha megkérdezem, hogy és mint. Szia Zoli! Hello! Hol vagyunk? Libénynél. Tehát már Magyarországon? Igen. Nagyon jó. Bence hívott már, hogy hol vagyunk már? Igen, érdeklődött a Bence, hogy nem értünk oda hatra, hogy. Ha végülis én sem értem, hisz 1000 km trélerrel. Elnézést kérek. Jó van, de most már... Szerintem még egy olyan egy és negyed óra, és akkor a műhelyben vagyunk. Olyan 8:45 körül talán, valami ilyesmi. Persze, ha nem kell már megállni, még pisikélni, meg stb. Jó, továbbítom. Jó estét! Hello, sziaszt, megjöttetek? Köszönjük, hogy megvártál minket. Fú, azt nem tudom már mennyi idő. Hát, hogy hol voltatok eddig, de komolyan? Nagyjából hárman tették fel ezt a kérdést, hogy ti még nem értetek haza? Hogy? Miért? Érted? 1000 kilométerből a fele trélerrel, amit 90-nel jövünk. 500 kilométer 90-nel. Hogy nem vagyunk itt 6-ra?
A jobb oldali az. Az nem jó. Jó. Azért, hogy nem fogsz tudni kitolatni. Jó, akkor egyes. Jó. Micsoda? Magasan van. Ahogy gurult, ugye, hallottam, hogy járt a kompresszor. Tök jó, hogy beszállsz, az ülés rád fújja magát. Azonnal? Aha. Nézd, hogyha benézel. Nem tudom, mi látszik. Itt, nézd csak. Hát ide lent. A lent. Ja, ezt a pumpát nézd. Ez, és akkor kinyitom az ajtót. Ne. Hol van, mutassad? Ez az egész. Jó? Bizé. Jó? Mm. Figyeld. Hopp. Kienged. Aha. Szorításból. Apróságok. Csak a kompjútert veszem. Mi van a kezedbe, Zoli? Adtam már neked ilyet. Mit? Nem? Hát ezt. Nem. Azt a... Azt nekem adod? Vagy csak megmutattad, hogy van ilyen? Nem, ezt most neked adom. Köszönöm. De amúgy a webshopotokban elérhető lesz ez. Tényleg? Igen. Köszönöm. Tessék. Köszönöm. Szeretetvel. Kár klasszikus kulcstartó. Robertsra ráteszem. Aha, aha. Jó. Miért lennénk fáradtak? Mi 1000 kilométer? 16 óra? Semmi. 5 pisi? 8 láncájt? 0 lapát ki. Hát figyelj, egy ami biztos, hogy a kamionos az nem az én pályám. Én 100 alatt nekem leesik a vérnyomásom és meghalok. Na mi van ott? Fűre, korányi, indító motor működés. Micsoda? Zavaró jel. Olajnyomás kapcsoló, indító motor, főrelé, túl korán nyit. Hm? Hát törlés mindenki, nem? Olajnyomás kapcsoló, a szőtlenje. Lehet, hogy azért nem engedi indítani. De a kettest kérik jól. Mindjárt, egy pillanat türelmedet kér. De nincs már, én nem itt hallok. Jó, nem tudom, melyik állásra álljunk be? Most kiveszik a motort? Pillanat türelmedet kér, most már veszem. Peti, hozzá aksit. Szerintem zárjuk a mai napot, nem? Na. Úgy gondolom. Lesz ennek folytatása, Zoli? Lesz. Szerintem megcsináljuk. Megmutatjuk, hogy mit csinálunk vele. Én úgy gondolom, hogy most ez egy ilyen kis szösszenet volt. Remélem átadja a készült anyag, hogy milyen egy ilyen kis túra. Bár a fejünk az biztos átadja, hogy mit érzünk belül. Szerintem tök jó kocsit vettünk, a motorja még nem jár, de majd fog. És úgy gondolom, hogy ez egy jó kis nap volt, nem? Az volt. Tartalmas volt. Uh-huh. És abban gondolok bele, hogy reggel itthon ébredtem, nem? Voltunk Ausztria tetején, kis patak mentén, vettünk autót is, autóztunk is, és újra itthon vagyok. Most egy jó kis fürdés, és egy alvás, szerintem ez lesz a program, csak még előbb a trélert elviszem vissza, meg kipakolunk, meg ilyesmi. És akkor szerintem én köszönöm szépen, hogyha velünk tartottatok. Ha lesz csengetjű mindenhol, akkor iratkozzatok fel. Újra itt, lefürödve, kipihenve. Pár nap eltelt, ugye itt a kis Audi, amit beszereztünk. Sikerült némi hibafeltárást végrehajtani, úgyhogy lesznek itt felvételek arról, majd láttatjátok, hogy mi van a motoron belül. Nem árulok el nagy titkot. Szóval az történt, van itt egy ilyen alkatrész, ez egy fagydugó a motor oldalából, ez sajnos ez a motor alsó védőburkolatán hevert. Szóval az lett, hogy addig mentek vele, amíg kipukkant belőle az összes víz. A fagydugón, meg hát a felvételeken látni, hogy a motoron belül áll a hengereken a víz. Szóval ezt megfőzték a motort rommá, olyannyira, hogy a dugattyú azért megkúszkodta a hengerfalakat is.
Úgyhogy azt majd még most innen ki fogjuk szerelni, és akkor eldől az, hogy mi lesz a sorsa. Felújítás, bontott motor, vagy melyik verzió és hogyan fog összeállni az autó. De egyébként annyit el lehet mondani, hogy alapvetően ezen kívül a diagnosztika, meg átnézés, meg ahogy babráltunk vele, tulajdonképpen semmilyen más baja nincs, néhány külsérelmi nyom, de igazából teljesen egybe van. Ugye ez az a motor, amiről már beszéltünk, pár szót. Itt ez a, hogyha így nézzük, akkor láthatjátok, a W12 FSI. Ez a vékony hengerszögű VR6-osból kitalált motor. Ez itt most 500 lóerő lesz, majd ha jár. Igazából még mindig csodával határos az, hogy ugye ez a motor, ez körülbelül ekkora, így most élőbe ezt lehet látni. Kint itt van egy 4.2 V8, megmértem, az 55 centi, kb. Körülbelül, most azért itt a berendezésektől függően, de kb. 55 centi, ez meg ha nagyon-nagyon nézem, és mondjuk szűken számolom, akkor olyan 48-50. Csak hát ez egy 6 literes motor, az meg egy 4.2-es, és ez W12, az meg egy V8, szóval ez elég megdöbbentő. De hát, hogy egy ekkora motort ide ilyen kis területre be lehet zsúfolni, mert azért ez az autó eléggé gazdagon el van látva elektronikával, nem csak itt a motortérben, hanem úgy ez, hogy mondjam, a karosszériát tekintve ez eléggé tömör. Szóval az a történet lényege, hogy mi van itt belül. Most persze rögtön az arcunkba ott világít, hogy W12, hogy tudjuk, érezzük, a küszöb világít. Igazából azt nézegettük, hogy ahol lehet ebben az autóban megjelenítették ezt, hogy ez most mivel van szerelve. Rápattintjuk a gyújtást. Itt ugye, hát most az autó egy kicsit izgatott, ugye, mert ha ezeket írja és olvasod otthon a kis autódban, hogy hát nincs benne olaj, nincs olajnyomás, nincs benne hűtővíz, ne indulj el, szóval ezek azért dudál fütyül most még mindig, most a hűtőfolyadékra figyelmeztet, de ezek így elmúlnak. Most itt elkezdtünk nézelődni, hát azért itt van egy ilyen kis kódpad. Ez elméletileg ugye lehetőséget ad a kódos indítás, vagy hát az indítás tiltásra. És akkor telefon, persze természetesen mailbox, minden address book, ugye itt mindent benne lehet kezelni. Itt van hozzá, bocsánat, hogy most mindjárt nyitunk ki, itt van a gyári kis Audi telefon. Azért ez elég pofás. Nem is tudom, hogy ez már nem a Nokia-nak a... Mert régebben ugye a Nokia-nak bizonyos verzióit lehetett ebbe belerakni. No, tehát telefon, ugye rádió, azok általános dolgok. Azért azt meg kell jegyezem, hogy a Media Center néven futó történet, hát szóval, hogy egyrészt, csak leveszük itt, hoppá! Mi az te? Ez itt a Spectrum Home. Ebben már benne van a digitális tévé lehetősége, és hát azért, ahó, itt így lett. Mindjárt elbújócskázunk itt benne. De azért nézzétek, HD-be minden. Reklámmentesen, azért csak így egyszerűen akarunk venni egy ilyen kis sütőt, akkor ezt meg tudjuk tenni, innen is. Na szóval, de ha ide nézünk, Audi Multi, hát hogy? Semmi. Audi Multi. Kettőt teszünk. Szóval Audi Multimédia, ugye CD lejátszó, SD1, SIM kártya, SD2, és hogyha ide tovább megyünk, akkor itt van benn, ami nem biztos, hogy látszik, de itt van a DVD-nek a... Igen. Hát elég sötét van, de várjál. Szóval ott az a kis... Itt bent azért ez látszik, hát ez látszik, a kis csöcs? Igen. Hát igen, ez a hűtött. A klímát eltekered, és a klímával tudod hűteni a kesztyűtartót. Jó, ezek manapság már nem biztos, hogy annyira, de azért ezt megjegyezném, hogy 2011-ben járunk, szóval azért akkor még nem volt annyira általános, és hát ugye ez a full teteje ennek a modell kínálatnak, mert elveszük innen ezt a kis izét. No, mi van még itt? Nézzük csak! Egyrészt az van, itt van a szokásos Audi menürendszer, a mindent állítani tudsz. Az üléseket, a külső világításokat, ezek a hazakísérő fények, a belső világítás tónusait,
mi zárjon be, elindulsz az autó a bizonyos sebességnél, minden ajtó bezárjon, csak a vezetőajtó, mindenki zár, mindenki nyit. Tehát itt az, hogy például Luftfeder Anhanger, ugye, hogyha utánfutót húzol, azt is be tudod adni az autónak, és akkor átállítja magát a... Itt például ezen a képernyőn állítod a légrugót, hogy milyen keménységgel utazzál. Az előbb meg ugye a légrugóval a vonóhorok terhelést küszöböli ki az autó. No, car system, és akkor itt nézzünk még a mindenféle vezetéssegítők, beparkolás segítő, a bizonyos sebességre beállítod, akkor figyelmeztet, hogy ugye elérted a sebességet. Audi Side Assist, ez ugye egy Audi történet, de ezt itt is lehet kapcsolni. Oldal fényekkel, holtérfigyelő rendszernek hívják magyarul, villogó fényekkel jelzi, hogyha oldal irányból közelít, és ezen tudsz állítani, hogy ez mennyire legyen érzékeny. Esőszenzor. Szóval tulajdonképpen azt kell mondanom, hogy ugye a klímát tudod, az állófűtést tudod, és akkor van egy ilyen szerviz és kontroll. Itt például ki lehet kapcsolni a légrugórendszert azért, hogy kereket cseréljenek megemelni, illetve szervizbe, mikor emelőre rakjuk. Ez például, miután rejtettek az ablaktörlők, általában ezekben az autóban kellett egy olyan funkció, hogy előjön az ablaktörlő, és ilyen félállásban megáll, hogy le tud cserélni rajta a lapátokat. Tehát ez annyira nem általános, hogy itt a tulajok ezekben a menükben mocorognak, de az a lényeg, hogy mindent is tudsz állítani. Van itt egy ilyen érdekesség, ez a navigáció, általános navigáció. Ugye itt van egy ilyen tapipadnak, mondtuk ezt, és akkor tudunk egy olyat csinálni, hogy ki is jött a jel, tapipad átalakult, nézd itt lent Péter, eltűntek a számok. Uh-huh. És akkor így tudod vinni a kis célkeresztedet. Ez tiszta olyan, mint a James Bond, nem? Hogy mit te, Haustrasszét most lebombázzuk oda, süstessék ennyi. És YouTube most tiltotta le. Na szóval van egy ilyenünk. Okés? Ez menő. Meg azt nézem, ülésfűtés, ülésszellőztetés, de hát az... Igen, a hűt, fűt, szellőztet. Ugye van ez a kis gomb, hogy akkor a monitort esti vezetésnél el tudod csukni, ez ne legyen útba. Ki tudod kapcsolni a parkolás szenzorokat. Ezzel a hátsó rólót tudod fel, illetve lenyitni szépen. Van még ennek egy olyan kis funkciója, amit már az előbb említettünk ott elől a szenzornak, egy éjjellátó funkció, de szerintem kerüld meg a kocsit, mert az itt a műszerfalon fog látszódni, hogyha meg tud mutatni, hogy tud egy olyat az autó éjjeli vezetésnél a műszerfal közepére egy infraképet rajzol ki a első szenzor alapján. Ugye most itt poénkodtunk, hogy majd mindjárt a Makita táskát filmezem, de hát ugye a Makita táska nem ad ki hőjelet, úgyhogy nem. De mindjárt ezt megoldjuk, hogyha Péter átjesz ide a kamerával, akkor meg tudjuk mutatni ezt a műszerfalon. Szóval itt az van, világítást fölkapcsolom, és itt egy ilyen gombocska, egy ilyen holdacska az úton. Nem tudom, látszunk, ugye? Mm-hmm. Hopp, megnyomjuk, és itt előkeveredett. Á, ott a Makita láda, nézd csak. Szóval az van, hogy itt hőjeleket látsz. Bemegyek elé, megfogod? Meg, já. Ennyi. Ott jön mindjárt Péter keze. Ó, és elég nagy a felbontás, igen? Hát most a lábad látni, igen. Szóval az van, hogy ezek hőjellel kirajzolja előtted a tájat. Van ennek még egy funkció, itt van még fölötte egy gomb. Ezt, hogyha itt megmutatod, ez pedig egy olyan történet, hogy esőre állítja ugye a lámpát. Ezt lehet látni, hogyha kiviszed a kamerát és kapcsolom, akkor változik a LED fényszóróknak a beállítása. Kikapcsolja bizonyos szegmenseit. Fiúk, lányok, én úgy gondolom, hogy ez egy jó kocsi, én nagyon szeretnék vele menni. Ugye azért még ez is... Itt még kipufog a hó. Tudjátok, most az a divat, hogy van ilyen, csak nincs mögötte semmi, hanem ott valahol lenn egy hangszórós kipufogó dudug. Hát itt ez a hangszóró. Igen, itt nem kell. Ez még eredeti. Szóval én úgy gondolom, hogy azért elég extrás, hogy elég jó kocsi. Nekem nagyon tetszik. Főleg azért, mert azért itt vannak az elődök, tehát van összehasonlítási alap. Ugye van még itt most nálunk javításon egy D2-es, Pisti az egy D3-as.
és azért meg lehet nézni, hogy mi hova fejlődött, azért ennek már szép a formája, nem? Ez neked is bejön. Mondtam az előbb, hogy minél többet nézem, annál inkább tetszik, pedig az Audi nekem így nem volt ilyen különösebben. Nem tudom, ebben van egy olyan érzésem, tudod, amikor az Audiba is úgy beülsz, és akkor ez úgy készen van. Nekem ez nagyon tetszik, főleg az, hogy olyan extrák vannak benne, amit azért használsz is. Szóval annyira sok ilyen baromság nincs, mert azért mostanában azt látom, hogy próbálnak abba az irányba menni, hogy tegyünk bele valamit, csak hát aztán olyan valami, aminek nincs is értelme. Oké, szerintem következő részekben majd eldől, hogy mi lesz a motor sorsa, megjavítjuk, és akkor jelentkezünk, hogy hogyan lesz ezzel tovább. Köszönöm eddig is, hogy figyeltetek.